Bicske Város Önkormányzata, a Bicske Egységes Művelődési Központ és Könyvtár, valamint az Országos Magyar Vadászkamara Fejérvár megyei területi szervezete rendezte az első bicskei családi vadásznapot, melynek megnyitójára október 20-án a Fiatalok Házában került sor. A jelenlévőket Bálint Istvánné, Bicske Város polgármester asszonya köszöntötte. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vadászok iránt érdeklődők! Nagy örömmel üdvözlöm Önöket ezen a különleges napon, hiszen első alkalommal nyithatjuk meg a bicskei családi vadásznapot és kiállítást. A rendezvényen a vadászat és a természet szépségét, gazdagságát testközelből tapasztalhatjuk meg, ezért örülök annak, hogy a bicskeiek és a környékbeli vadásztársaságok első hívószóra elfogadták a meghívásunkat. Így ír Márai Sándor a vadászatról. Nem igaz, hogy a vadász a zsákmányért ül. Soha nem ül csak a zsákmányért, talán még az őskorban sem, amikor ez volt számára a táplálékszerzés kevés lehetőségének egyik módja. Mindig szertartás volt a vadászat körül, törzsi és vallásos szertartás. Magyarországon példaértékű a vadgazdálkodás és a természeti kincsek kezelése, mondta Kovács Zoltán államtitkár a nagy sikerű vadászati és természeti világkiállításon, melyet hazánk rendezett. Ez elsősorban az ezen területen dolgozó és tevékenykedő emberek odaadó munkájának és szakembereknek köszönhető. De kormányunk kiemelt figyelme is sokat jelent a nemzetgazdálkodás szempontjából ezen fontos ágazata. Arra próbáljuk nevelni a gyermekeinket, hogy óvják, védjék a környezetet, mert ez a jövők kulcsa. Bár én magam nem vadászok, és sajnos nem is értek hozzá, de úgy gondolom, hogy ez a kiállítás és a hozzá kapcsolódó kísérő rendezvények alkalmasak arra, hogy megismerhessük azokat az értékeket, melyeket a vadászat hozott az életünkbe. Mert a vadászat nem pusztán egy hobbi, hanem egy életstílus, egy hivatás, amely kapcsolatot teremt a természettel és lehetőséget kínál a fenntartható vadászat fontosságának megértésére. Igazán találóan Széchenyi Zsigmond fogalmazta meg: a vadászat, vadőzés és erdőzugás. De több erdőzugás. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Rigóda Judit fantasztikus festményei és a 111 éves Nimród vadászúrság 111 egyedülálló fotóján, a kiállított trófeák és a felállított vadászlesen, a filmeken, a szakmai beszélgetéseken keresztül bárki betekintést kaphat a vadászok világába. Megtudhatja, hogy a vadászok miként imitálják a szarvasbőgést, mikor és miért használják. De lesz solymász, vadász és rendőrségi kutya bemutató is, aki pedig a kulináris élvezeteket keresi, annak sem kell csalódnia, azt gondolom, hogy ma sem, de holnap sem, hiszen a vadételek főzőversenyén finom ételek várnak majd mindenkire. Természetesen a kulturális programok sem maradnak el, ezért köszönet a mai emléktánc műveinek és Molnár György harmonika művésznek és zenekarának, és szeretném megköszönni, ahogy igazgató is tette már, minden résztvevőnek, a kiállítás szervezőinek, a kiállítóknak, hogy ma itt vannak velünk. Kívánok mindenkinek kellemes időtöltést, és bízom benne, hogy a rendezvény hozzájárul a vadászati közösség fejlődéséhez, és lépést teszünk a helyes irányba a természet megóvása érdekében. Majd fokozott hangulat alapozásaként a Mayer néptáncműhely növendékének műsorát láthatta a közönség.
Műsort Borsi Hárd, a Nimród vadászújság főszerkesztő helyettese követte, aki megnyitotta a Nimród 111 fotókiállítást. Jó napot kívánok mindenkinek, tisztelettel köszöntöm Önöket. Legyűgöző volt ez a négy táncos valami, én tényleg csodálattal néztem. Gondolkodtam is, hogy valami átkötéssel át kéne vinnem a fotókra, de nem fog menni. Tehát annyit mindenféleképpen megéreznék, hogy tisztelet a tanáraiknak és a szülőknek is, hogy legalább erre az időre letették a mobiltelefont. Bár, és most jön az átkötés, vannak fotóink között olyanok, amik mobiltelefonnal készültek. Na de, Nimród 111, 111 év, 111 fotó. Köszönjük szépen a lehetőséget, hogy itt lehetünk az első Bicskei családi vadásznapon. Annyi kulisszatitkot szeretnék elárulni, hogy maga a kiállítás egyszerinek indult. A Vajdahunyad várában terveztük egy hónapos kiállítás keretében, majd annyira jól sikerült, hogy ez már az ötödik állomás, és azt hiszem, hogy még
négy vagyok sorban áll, hogy mikor láthatják, aminek mi szívből örülünk. Szerettük volna megmutatni, hogy nekünk, a Nimródnak mit jelent a vadászat. Ha megnézik a képeket, egy-egy teríték található a 111-en, fegyver talán alig, hiszen a vadászat az nem a puska dőrenéséről szól, nem a terítékről szól, hanem mindarról, amit 111 képen mi megpróbáltunk összefoglalni. A képek, a fotósaink javarészének az összeállítása, illetve illusztrátoraink pár grafikáját láthatják, illetve régi fotósunk, Nagy György Sándor fotói, idén lenne 70 éves, az övét válogattuk még be a repertoárba. Minden kiállításon elmondom, és sajnos nem találtam jobbat, hogy ezek a képek történeteket mesélnek el, mégpedig háromfajta történet van benne. Az egyik az, amit a fotós lát, akkor, amikor éppen megnyomja a billentyűt. A másik történet az akkor keletkezett, amikor mi ezeket a képeket kiválogattuk, és úgy döntöttük, hogy ezek lesznek a kiállításnak a képei. A harmadik történet pedig ott lakul önökben, ha megnézik a fotókat. Biztos vagyok benne, hogy mindenki fejében el fog indulni egy olyan mozi, ami a képekhez kapcsolódik. Ehhez kívánok én mindenkinek jó szórakozást! Pektor Lajos, az Országos Magyar Vadászkamara Fehérvár megyei területi szervezete és a Fehérvár megyei Vadászok és Vadgazdálkodók Szövetségének titkára, akit magyar érdemlet lova kereszté kitüntetéssel ismert el Novák Katalin köztársasági elnökasszony, nyitotta meg a vadászati kiállítást. Október, Magdeburg nap, betakarítással van. Megváltozott globális viszonyok mellett az utamon erős, de meleg szél simogatta az ember arcát. Emberek szorgosodtak kint a határban, és a szél avarpaplant képez az erdőben. Egy olyan avarpaplant, ami felkészíti térre a kis rácsálókat, a kis bogarakat, hogy át tudják vészelni ezt az időszakot. A dámok még barcognak, a fenntartás érdekében a két sejt találkozik egymással, egyesül, majd differenciálódik, és tavasszal megszületnek a borjak. Ugyanez következik a muflonnál, ugyanez következik a vaddisznónál. És a képzelő erőre bízom mindenkinek, hogy mi az, ami még október, november, december hónapban történik, és az a múlt, ami bennetek van, bennünk, önökben van, az valószínű, hogy elindít egy filmet mindenkiben. Tisztelt polgármester asszony, főszerkesztő, helyettes úr, igazgató úr, Takács úr, a mai napra nem tudtam úgy készülni, mint előzetesen beharangozott témába. Sajnos egy sajnálatos esemény miatt elnökorunk Méhes Lajos úr nem tud részt venni a mai ünnepségen, de mindenkinek jó szívvel küldi üdvözletét, és tényleg a látottak alapján meghatottan mondom azt, hogy csodálatos ünnep ez a mai nap. Mindenféleképpen el kell mondani azt, hogy Fehérvár megyében az idén rendeztük a 30. vadásznapunkat, és mellette voltak a térségi vadásznapok Kajászon, Lajoskomáromba, Csápvára, sorolhatnám tovább. És mindegyiknek az volt a küldetése, hogy nem is a vadászok, hanem az emberek irányába, tehát a társadalom irányába közvetíteni a természet tiszteletét és alázatát. Ez a teremtés szellemisége egyébként, hogy igenis a tisztelet és alázat az első legfontosabb dolog. A második dolog az, hogy minden, a világban minden ott van a kultúra. Minden népnek, nemzetnek
földrésznek van egy kultúrája. Nálunk van egy nemzeti identitásunk, van a vadászoknak egy identitása, és minden vadásznak van egy önazonossága abban, hogy milyen értékrendszerünk él. Ez a mai nap több ok miatt is, megmondom őszintén, nagy örömet okozott nekem. Takácsok megkeresése abban, hogy ez Bicskei térségben megvalósuljon, ez a kiállítás. És nyilvánvalóan a Nimrod 111 kiállítás az, hogy az országot szinte az van, hogy végig fogja járni, már látom. Ez egy nagyon fontos dolog, a vadászati kultúrának egy nagyon fontos része, ami lényegében emlékképeket hoz elő, hogyha ránézünk a képekre, és utána egy szép mélyen átmegyünk rajta, amiben minden megjelenik, a természet, megjelennek azok, hogy a természetnek mely részén, hol, milyen teremtett világban, az, hogy adott napszakban, stb. Hogyan jöttek ezek elő. Ezek a képek pillanat képek. Ez egy művészet, fotóművészet, amiben a fotósnak nem csak az, hogy kattintatni kell a gépét, hanem ez elő kell készíteni, meg kell tervezni. Nagyon sok időt vesz igénybe az, hogy ezt az egy képet elkészítse. Gondoljunk bele abba, hogy vannak olyan fotóművészek, akik több hónapot várnak magára a fényre, a mozgásra, tehát ez nem egy egyszerű dolog, ez ugyanolyan művészet, mint bármelyik más művészet. És a művészeteknek a küldetése az, hogy a civilizált világ fejlődjön, és ehhez még csatlakozzunk azzal, hogy egy igazságosabb világot próbáljuk megteremteni. A művészeteknek ez a legfontosabb eszköz, a művészeteknek ez a legfontosabb egyik küldetése, hogy ezeket megalkossák, megteremtsék, és jól érezzék magunkat. Itt, akik itt vagytok, vannak a teremben, most azért mondom azt, hogy nagy tisztelettel és tényleg jó szívvel köszöntök mindenkit, és amit még szerettem volna mondani, azok vannak itt, akikkel nem találkoztunk 10-20-30 éve. Ez egy óriási dolog, hogy a mai nap összehozott minket abban, hogy egymást látjuk. Ugyanez van az emlékképekben is. Minden embernek az agyában ott van az a mappa, amiben benne vannak az emlékképek. Gyerekkori emlékképektől egészen a mai napig. Most már nem csak emlékképek, hanem vannak ezek is videók is az agyban, hogy hogy történt, mint történt valami. Nagyon fontos dolog az, hogy az embernek a kulturális életében ezek előjönnek. A másik pedig az, hogy a világ 200 éves a fotográfia. Utána néztem, már kíváncsiságból is, hogy pontosan honnét indult, mennyi idős, 200 éves. Kezdődött azzal, hogy a fény meg a vegyészet létrehozták azt, hogy legyen egy doboz, amiben tudunk olyan képeket megörökíteni, ami fontos számunkra. Itt, akik vagytok, mindenkinek fontos az, hogy családi ünnepekről, gyerekekről, különböző eseményekről képeket készítsünk, és ezeknek a képeknek az ismételt áttekintése 5-10-20 év múlva előhozzák azokat az eseményeket és élő dolgokat, ami előttünk szinte megjelenik, és nem is gondoljuk azt, hogy erre milyen nagy szükségünk van. Nagy szükségünk van arra, mivel vannak itt olyanok, akik gondolom, hogy egy olyan dimenzióban élnek, és nem tudják megmagyarázni azt, hogy az édesapjukra, édesanyjukra milyen eleven emlékeznek, összeköti őket egy olyan erő, egy olyan hullám, ami napi szinten megjelenik előttünk. Vagy egy mozdulat, vagy egy jó szó, vagy bármi. Ezek a képek ugyanígy mesélnek arról, hogyha majd végignézik, hogy ezek a pillanatok rendkívül fontos pillanatok. És amit a polgármester azt mondott, hogy ez a fotóművészet fogja megalapozni a gyermekekben. Tehát már gyerekkorban az, hogy igenis legyenek ezek az emlékképek, legyenek azok, ami kulturálisan majd az ő színvonalokat növeli, és tudom azt, hogy akik itt vannak a teremben, mindenki valamikor fotózott, lehet, hogy 7 éves korában, 10 éves korában, vagy 20 éves korában,
És a mai technika vívmányaival azt lehet mondani, hogy a mai technikával, az okos telefonokkal szinte naponta tudunk képeket készíteni, sőt, motiváltak vagyunk abban, hogy képet készítsünk. Tehát ma az a világ, amiben élünk, ez a modern világ, szerintem elvezetett oda, hogy a fotóművészetnél nem csak a kiváló technikai eszközökkel, hanem már a zsebünkben lévő készülékekkel is tudunk olyan képet készíteni, ami akár jó minőségű is lehet és emlékezetes lehet. Röviden ennyit a fotóművészetről. A másik dolog, amit szeretnék Borsián úr egy szóba említett gondolatában, hogy a Ningold újságnál az 1933-ban született Nagy György Sándor úr, ha jól emlékszem, 77-től 93-ig, tehát haláláig dolgozott a Ningrodnál, és talán én őt tekintem olyan kiválóságnak, példaképnek, mert amikor nem is tudunk élni, tehát kellene példaképek az életünkben, aki a Ningrodnál szerintem megalapozta azt, hogy a nyomtatott sajtóban azok a képek megjelennek, aminek a kiválósága tényleg az ő személyéhez kapcsolódik. Persze mellettem megemlítettünk Fehér megyében és a Lammanödönt, aki hosszú évtizedeken keresztül a vadászatnál a fegyverről lemondva kezébe vette a fényképezőgépet, és azzal járja a természetet, és minden pillanatát rögzíti. Ezek nagyon fontos kulturális dolgok, és a másik, amit mondtam az előbb is, mert hogy egy kicsit hosszú évvel kénytelen vagyok elmondani, mert benne van a szívemben, hogy 1917 őszén Martonvásár kastély színhelyjel összehoztunk Prihoda Judittal, festőművésszel egy nagyon fontos eseményt, ez pedig az volt, hogy természet a vadászatban, és ő zenére megfestett egy szarvas portrét. Nekem életemnek ez egy csúcspontja volt. Közösen terveztük, a kivitelezés az ő keze nyomát tükrözte, és a maga a szenzáció, ami volt, ezt talán a mai napon akkor meg is tudjuk tekinteni, egy fantasztikus, olyan alkotás volt, ami maradandó maradt mindenkiben. Nem volt olyan rendezvény még, ahol ezeket nem tudtuk volna úgy bemutatni, hogy jó szívvel és szeretettel fogadták volna, és utána nem mondták volna, hogy hát ez nagyon nagy alkotás volt. Amit szeretnék még elmondani, hogy látjuk azt, hogy Magyarországon a vadászat, vadgazdálkodás egy sajátos formában működik Európában. És szeretném azt a jövőben, hogyha a vadászat, vadgazdálkodás nem csak szakmailag, hanem kulturálisan is elfogadott legyen a társadalom előtt. Ezért kérem az itt lévő vadászokat, hogy az a magatartás kultúra, az a hagyományőrzés, ami kötelességünk a fiataloknak a felnevelésében, az ifjú vadászoknak a képzésében, ez egy nagyon fontos dologra válik, és az idős szenior embereknek pedig a további támogatása, ápolása, ami szerintem nem maradhat ki a vadász társadalomban úgy, hogy ne legyen teljes. Én úgy érzem, hogy ez a mai nap, még egyszer mondom, tehát ez szívből jövő gondolatok, és mindig úgy alakozom meg ezeket a dolgokat, hogy az előttem szólalóknak a mély gondolatvilágát próbálom inkább felépíteni, és talán megértik a mai napon, amit elmondtam mindenki, és talán megjegyez belőle egyet, de a legfontosabb az, hogy a teremtés szellemisége, a tisztelet és alázat a legfontosabb dolog az életünkben, amit nekünk közvetíteni kell közösségünkben, családunkban és a
gyerekek irányába az, hogy a jövő ténylegesen fenntartható és folyamatos legyen. Köszönöm szépen, többet is tudnék mondani, de nem szeretném ennek úgy visszaélni az időtökkel. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen Takács József úrnak azt, hogy ezt felvállalta, összefogta, és ehhez csak gratulálni lehet, és csodálkozni lehet. Ritkán csodálkozom, de tényleg csodákra való, és a holnapi napon is gondolom, hogy a programokkal egy nagyon szép élményre lesz részünk. Mindig azt mondtam a vadásztapoknál is, hogy ha egy szabadtéri rendezvény van, akkor a legfontosabb az időjárás. Hát bízunk abban, hogy a holnapi napon imáinkkal szép időt fogunk idehozni, és együtt fogunk tölteni a holnapi napot. Köszönöm szépen! A szervezésben résztvevők önzetlen munkáját Bálint Istváné polgármesterasszony és Csörgő Lákos alpolgármester úr köszönte meg emléklapok átadásával. A színpadi műsor Prihoda Judit, szabadkézi rajzoló és festőművész alkotói showműsorával fejeződött be. A közönség figyelemmel kísérhette egy állatkép megszületését. A művésznő korábbi alkotásai a teremben is megtekinthetők voltak. A rendezvényt dr. Vég Róbert pohárköszöntője zárta. Az első Bicskei családi vadásznap és kiállításon október 21-én a családoké volt a főszerep. 10 órától vadételek főzőversenye kezdődött a Kossuth téren 9 csapat részvételével. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy mi is fog itt készülni a mai délelőtt folyamán, illetve mi lesz az a finomság, amit mindenki megkóstolhat. Pont mi is erre gondoltunk, hogy mi mindig itt vagyunk, és most is itt vagyunk, és itt is leszünk, reméljük. Nagyon-nagyon sokáig malac, vadmalac lesz gombával. Kari barátom fogja elkészíteni, mindig ő szokta. Mindig finom, mindig jó, úgyhogy reméljük most is jó lesz. Titkos recept, összetevő? Szívem, lelkem. A Bicskei Nimród Vadásztársaság is a főzőverseny egyik résztvevője. Avassuk be egy kicsit a nézőket, hogy mi rotyog itt nálatok a bográcsba. Nagy tisztelettel köszöntjük mindenkit. El szeretnék mondani, hogy nyúl pörkölt, nyúl paprikás jobban mondva. Gyúlpaprikás, meg dámszalvasból készült, vadmeguláros készült. Azt mondják, hogy ti mindig előnnyel indultok, mert nálatok vannak a legjobb szakácsok. Hát azért az, mondjuk ez így is van, valóban így van. Erre büszkék is vagyunk. Főleg a Vejkóba Csabi a fő szakácsunk a mai nap, úgyhogy reméljük, hogy sikerre fogunk végezni. Egy kicsit én azt gondolom, valósúbban nézőket. Tegnap volt ennek a egész családi vadásznapnak a megnyitó ünnepsége. Mi a véleményetek arról, hogy ez a közösség így együtt, egy térbe, mik az elsődleges tapasztalataitok? Nagyon-nagyon-nagyon jól sikerült. Megköszönjük a szervezőknek. Igazgató talán nem fog megharagudni érte, hogy elárulok egy kis műhelytitkot. Este mi messengeren még beszélgettünk, és elmondtam neki, hogy nekem ez milyen élmény volt a tegnapi nap, hiszen nagyon sok olyan emberrel találkozhattam ezen a kiállítás megnyitón, akivel az életemben már valahol valamilyen más kontextusban, vagy akár csak az utcán köszönünk egymásnak, és nem beszélünk az élet más dolgairól. És én nekem tegnap egy nagyon-nagyon nagy élmény volt ez, és most sajnos csak ma délutánra tudtam kijönni, de jó volt látni ezt a zsezsgést, ezt a zsizsgést itt a téren. És aztán Tankó Zoltán úrral megbeszéltük, hogy a hagyományokat újraillesztjük, és akkor nem ütöttük le a pontos időt, de februárban egy vadászbált mindenféleképpen szeretne a Nimród Vadásztársaság megszervezni, ami az önkormányzat természetesen partnerként ott lesz, és már most hívunk minden kedves környékbeli vadászatot szeretőt, vadásztársaságban tevékenykedő embert, mert szerintem folytatni kell ezeket a hagyományokat, és ilyen formában kell folytatni, hogy a gyerekeinknek is át tudjuk ezt a történetet adni, hogy legyen családi napunk, hogy legyenek olyan élményeik a gyerekeknek, hogy értsék meg és tanulják meg, hogy mi is az a vadászat. Hiszen a tegnapi beszédemben elmondtam, hogy Márai Sándor is megírta már annak idején, hogy a vadászat az nem arról szól a vadász életében, hogy ő jön, hanem az egy szertartás, az egy rituálé, aminek nagyon szép része és nagyon szép élményei vannak. Hogy mindenkinek nagyon köszönöm, elsősorban a Nimród Vadásztársaságnak, hogy vállalta ezt a szervezést, a Művelődési Ház minden dolgozójának, aki a szervezésben részt vett,
hogy egy ilyen csodálatos két napot varázsoltak nekünk ide Bicskére, és hát mivel a feladat az mindig kötelez, és a sorban ez volt az első, én ígérem, ha rajtam múlik, akkor lesz második. A Vadászok udvara a Fiatalok házában, ahol helyet kapott a Nimrod fotókiállítás mellett a trófeakiállítás, egésznapos filmvetítés várta az érdeklődőket. Kittenberger, ahogy az Utolsó vadászat című filmet tekinthette meg a közönség. A Kossuth téren a bográcsok mellett az állatoké volt a főszerep. Találkozhattak sólymásszal, aki sólymokat reptetett, vadászkutyákkal, illetve munkakutyákkal a gyerekek. A fajtát arra tenyésztették ki még az angolok, hogy a retrieverekkel együtt vadásszanak, tehát a lövés utáni munka az már a retrieveré, ő fogja nekünk visszahozni a vadat. Amúgy a pointer egy fogoly vadászkutya. Érkezett Erdélyi Tamás is, aki a szarvasbőgést imitálta. Mutatnám a hangképzési eszközöket, hogy hogyan lehet a szarvas hangját utánozni. Hát a legegyszerűbb, hogyha nem használunk semmit, hanem csak torokból mondunk egy előt. Ez így néz ki, hogy elő. Ha életünkben szeretném csinálni, akkor kicsit a hangommal játszok, és kicsit rezegtetem. Elő. Hát látnák, hogy igazából semmi nincs itt. Ha adok neki egy kezes segítséget, akkor az így szól. Tehát ez a torokhang. És hogyha ennek a torokhangnak egy tradicionális bőgőeszközt használunk, ami egy szürke marha bőgőkült, akkor az így szól. Hát nagyjából ennyire egyszerű. Mindenkinek ajánlom, hogy próbálja ki. Van egy másik hangképzési eszköz, vagy egy másik technika, az a hasból való hörgés. Ez tehát nem az a karcos érces, mint az előző a torok, hogy hanem egy ilyen mélyebb, alulról jövő. És hogyha ezzel is megmutatom. Igazából ezt nem ajánlom senkinek, mert a bika is torokból bőg. Tehát torokból próbáljunk bőgni, sokkal életűbb, és ez, ugye ezt mindenki egyből látja. Na, ezt a hangot próbáljuk elsajátítani, és akkor most mutatnám, miután tudjuk már, hogy hogyan kell a szarvas hangját utánozni, akkor mutatom az eszközöket, hogy mivel lehet. Minden eszközzel ugyanazt a 4-5 hangot fogom megmutatni, hogy érezzék, hogy nincs az eszközök között különbség. Ez azért fontos, mert vannak olyan eszközök, amit könnyebben be lehet szerezni, meg vannak olyan eszközök, amit drágábbak, illetve vannak olyan eszközök, amik nagyon olcsóak, de mégis jók. És akkor én most megmutatom ezeket az eszközöket sorba. Az első az egy tradicionális szürke marha kült, ez 30 éve már a barátom. Minden szeptemberben velem van, és mindig azt szoktam mondani, hogy egy kicsit félig viccesen, hogy még a WC-re is elviszem magammal szeptemberben, mert soha nem lehet tudni, hogy mikor kell, és mikor kell előhúzni, és ennek ilyen a hangja. Mutatom. Hát én ezt ezért szeretem. Nyugodtan tapsoljanak meg, mert azt hiszem, hogy rossz rendezvényen vagyok. Köszönöm szépen! A másik tradicionális hívóeszköz, itt a kezemben látható triton csiga, aki nem ismerné, ez az óceánokban lakik, valóban csiga, ez már akkor játszik csak, amikor már nem él az állat. Levágjuk a végét, és ilyen fogászati fúróval kiképezzük azt az öblöt, amiben a hangot beletesszük. Ugyanazzal a technikával bőgünk, csak máshogy szól, egy kicsit búg, és azért nem jó a területre, mert nem tudom hova eltenni, útban van mindenhol, és területre csak olyan eszközt viszünk magunkkal, ami nem zavar a vadásztatásba és a vadászatba. Hát nagyon fontos, hogy két kezünk a szabad legyen. Én például ezt az előbb említett szürke marhát, mindig a csizmaszárba szoktam rakni, és ott nincs útba. Ezt viszont nem tudom elrakni, úgyhogy ezért nem ajánlom senkinek. Roppant törékeny, de viszont gyönyörűen szól, megmutatom ennek a hangját is.
ilyen a tengeri bika hangja. Köszönöm szépen! És akkor mutatjuk az egyéb alternatívákat, hogy milyen eszközök vannak. A legegyszerűbb és a legolcsóbb talán, ez ugye lehet látni, ezek a folpakok. Semmi extra nincs benne, egy a lényeg, az egy alapszabály, hogyha legalább 30 centi és két vége van, a szarvas bőgés alkalmas, és ezt nem kell félreérteni. Tényleg így van. Nézzük meg, hogy ezzel a papír gurigával milyen hangot lehet előcsalni, és nézzük meg, hogy a hosszok között is milyen különbség van a hangokban, hogy melyik a mélyebb, melyik a magasabb. A Művelődési Központban időközben kisvadássarok alakult, ahol interaktív gyerekfoglalkozások várták a kicsiket és nagyokat egyaránt. 4 órakor a Mayer Néptánc műhely növendékeinek műsorát láthatta a közönség, majd 6 órakor Molnár György, Díra Díjas művész kamarakoncertje zárta a napot. Október 2-án mesterük Tímár Sándor születésnapján kettős ünnepet a Budapesti Operettszínházban ünnepeltek. Tímár 90+30, csillagszemű 30. Covid miatt 3 évvel ezelőtt elmaradt Sándor 90. évfordulójának élő megünneplése, ezt pótolták az első félidőben. A csillagszeműek idén lettek 30 évesek, a második félidő róluk szólt. Ezt a műsor az egész, mozgalmas jubileum év lezárásának tekintették. A mestert a Tímár Archívum sorozat Elek, Mékerék epizódjával ünnepelték, ezzel tisztelegve tánc, folklorista és koreográfusi munkássága előtt. A csillagszeműek pedig az elmúlt év eredményét foglalták össze egy fergeteges műsorban, ahol színpadra léptek a Mayer Néptánc műhely növendékei is. Október elején az Operettszínház színpadán jártatok, beszéljünk egy kicsit a hátteréről ennek az egész eseménynek. Hogy készültetek fel erre a nagy dologra? Hát egy pár nappal ezelőtt is már elkezdtünk készülni a fellépésre, és minden próbán
egyre jobban felkészültünk ugye a fellépésre, és nagyon teli élményekkel töltött fel, és nagyon jól éreztem a felkészülés közben, és a fellépésen is. Ugye ez egy óriási színpad, nem titok, nagyon nagy térbe táncoltatok. Milyen táncokat adtatok elő? A Timár Sándornak a költözői táncát adtuk elő. Lili, egy hónappal ezelőtt az Operáción színpadán léptetek fel. Beszéljünk egy kicsit a kulisszákról. Hogy érezted magad a színfalak mögött? Hát a kulisszák mögött nagyon jól éreztem magam. A csapat elég jól összekapcsolódott az alatt az idő alatt, de főleg a felkészülés alatt az Operációnházban is nagyon. Meg nekem nagyon jó élmény volt például az, hogy én a régi táncosokkal így újra így találkoztam, és nagyon jó volt velük így beszélgetni újra. Mesélj egy kicsit arról, kiket látta a nézők téren. Hát volt sok szakmabeli ember, például ott volt a Nemzeti Népszánc Együttesnek a néhány tagja, vagy például ott volt Novák Katalin, de persze ott voltak a szüleink is, akik végig támogattak az alatt az egész idő alatt minket. Nagyon jó volt a táncunk, szerintem. Nagyon nagy volt a színpad, nagyon sokan voltunk, ahogy mondtad, 100-an. Több tánccsoport is fellépett, az Egri táncműhely, a Magyar Néptáncműhely és a Timár Egyetem. Mi volt neked a legmeghatározóbb? Kik ültek a közönség sorai között? Novák Katalin és a szüleim. Corina, én azt gondolom, hogy elengedhetetlen a mai világban a közösségi oldalak használata, és most már úgy tudom, hogy felmajtok az Instán is, és a TikTokon is. Igen, hát van pár követők már a TikTokon is, Instagramon is, és elég aktívak vagyunk a mindennapokban. Sok-sok tartalmat töltünk fel, és sokan is megnézik. Na és milyen tartalmak kerülnek fel a világhálóra? Hát a kulisszák mögötti dolgok is felkerülnek, meg a kemény munka, amit a próbákon folynak. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy megítélésetek szerint az oktató munkája milyen? Mennyire keménykező Orsi néni? Nagyon jó szívű az Orsi. Keményen kihozza belőlünk a munkát, de egy nagyon-nagyon jó tanár. És mindenkinek ajánlom, hogy tudom, hogy jöjjön a Magyar Néptánc műhelyébe.
Facebookon, Instagramon és a TikTokon is. www.mayernéptáncműhely.hu